Sziasztok srácok, én Fodor Aladár vagyok, és itt van velem Thomas 111 is. Aki egy buzi, sajnos. És FIFA 15-özni fogunk, és ezt legalább 20-szor, bazd meg, mert már nem tudom, hogy egyre felveszünk, mert... Mindig bejön valaki szerintem, szóval... Igen. Zárd be azt a rohadtot. Már kulcsot váltam, szóval. Akkor jó. És, ja, FIFA-zni fogunk 15-tel még hozzá egymás ellen. Én PSG-zni fogok, mert ott van a kedvenc játékosom, David, mert Zlatan. Royce sokkal jobb, azt hogy mondjam. Zlatannál? Várj, te hülye vagy, bazd Nézd meg az adatait. Mondtam, hogy 4 percre állítsuk. Nem baj, legalább több lesz a tartalom azon a szarcsatornán. Szép volt felvárni. Gét. Szerintem csak véletlen volt. Megcsúszott egy csuk. Welcome to EA Sports live Sorry. coverage of this friendly. Paris Saint-Germain, this is their lineup. Salvatore Sirigu starts in goal. Thiago Silva plays. Azt a kurva. Cards in. The referee is keeping the cards in his Lásd, pocket. látok, csináljuk már valami. Ez jó Nyugi, baszki, 90 valahanyas pace. Megoldja a srác. Right in Mindent. quickly to try and win the ball back. Jó. Attacking well here. Mit csinálsz? Fiszcseg. Szép. Could have got hurt in that incident, but he jumped out of the way of Na, the az sliding tackle. szép volt. Nem. Megforgatjuk a kézfélet. Bázd meg, látjál már. Nem azért mondom, csak egy pici cloudból. Azon is Zlatan meg vagy. Ibrahimovic. Hát, nyugi, az én videóim is ilyenek. De azok legalább van egy rendes intro. Neked van intro, Szabi? Here's the chance. Mit csinál? The shot Egy out. buzi! Still in play. Azt a kurva. De mit csinálnak? Ezek nagyon szarok. Mi az? Ez van. Csak Zlatán jó. Zlatán cserél az összes gémet most. Mi a fasz? Nem vált ez a szar. Now they can go forward, having És won the még ball. előnyt csinálgat. Jaj, kész fiú. Hát nem hiszem el, hogy ilyen Ready, jók vagyunk. cut it out. Igazából. Marco Reus. Hát, az biztos. Bazdmeg. Nála csak David Luiz meg Ibra fotizik. Well, this is Zlatan Nálunk meg az Ibrahimovic. egész csapat, így hogy nyerhetnél? Ez milyen egész csapat? One of the Szókrates, great ugye vagy? characters of management anywhere in the world, I think, is Az a baj, Jurgen hogy Klopp. Ibrának egy... We delight A in kurva. meeting him, listening to him, Nekem az a watching his taktikám, team hogy play. oda Oh, passzolni he's a a right old kocsinek, character, ez isn't így he? I'd love to elkezd see him in the Premier League at some stage. I think he probably will, but Vissza. for the moment he's happy. Here's the shot. Hát bazdmeg The kezébe. goalkeeper's job pretty Szar routine. volt már. Nem tettek róla, hogy a Niga fiú George nem tud ülni. Just a quick word Aubameyang. on Borussia Dortmund, and Jurgen Klopp. I was going to ask Azért, you about him, Alan. amikor He's átírni certainly one of the tímeszünk, akkor sok characters olyat of European kaptunk. football. Hát, So ja. animated on the Mit touchline. csinál, az még miért nem tudnak Not csinálni? only that, I think he's a Ah. clever coach. Főleg He's got the Drogba ability to volt. carry players with him. Azt a kurva. Marco Ez Reus. gól lesz. This could be it. David Luiz valaki pusson már! Baszd meg! Szar. Beszarsz. Nem lehet ilyen gyorsan gólt vinni, mi? Tudom. Nem, ez idő kell. Edinson Cavani. Na oda. De bazd meg, Zlatan miért nem tudja kezelni? De most becsúszott. Mondom, becsúszott. Az a baj, hogy én most ezt végigviszem. Na jó, nem. Verratti. Tessék. Köszi. Geci! Szabi, hogy beszélsz? Emerick. Ezt lehet, hogy Aubameyang. fiatalabb nézők is fogják látni. Mint például te. Hát, ja. Strong tackle here. De, Wow, azt láttad? ja. És ezt láttad. Adjál meg! Jó, Oh, he's most through. az. Hát bazd meg 11-es. Hát ez kemény védelem. Ezt nem tudod átvenni. Ilyen szarcselekkel. Csak ilyennel tudod. Most nem tudom a nevét, hogy milyen csel. Végig sem. Wow! Az meg! Azt hittem meg tudom tolni is. Verratti. Hát nem. Nem jött össze. Nem vagyok túl kreatív a pályán, de... Na jó, srácok, ez egy buzi. Hát te... Really strong play in the tackle. Lélni sem tudok. Hát, az biztos. Pedig azért voltak szép támadások. Azt ez még gyors. Hát mi az vagy? Possession in the midfield area. Hát, beszarok. It's Kagawa. Jó.
Azt a rohadt, az semmi. Hát az biztos. Zlatan Ibrahimovic. Ott van az And a indító. quick return Így pass. felrúgom, mint a szart. Hoppá! Egy rindót. That's Nem super csinálsz. feet there from the player. Nem His tudok. feet move so quickly. Azt Came in nem, with the nem kellett challenge volna and the hátul ball cselezni. broke free. Főleg nem ezzel a köcsög ellen. Oh, De ez az, miért ez... lőjen szarul, mert nem sortra akartam. Hallott 76-os a kapusról, vagy 79-es. És Zlatan meg 83, úgyhogy nem tudom. Baszki, Hoppá. simán 90-es. Cső, Babi néni. Ó, milyen szép gól volt az. Amit, az majdnem les volt, de... Ott Hát problem. les is volt, baszki. Ez egy kurva les gól volt. Hát, ez van. Legalább gondolom, hogy csináltál volna, Nem, de szóval nem tudok egyet sem. de a Ronaldós azt megtanulhat volna. De azt csak Ronaldo tudja. De tényleg. Na nézzük meg. Hoppá, Zlatan, gyorsan. Nyom már tovább ezt a ezt a kis szarles volt. Annyit csinálunk, srácok, hogy ezt most felvesszük útra a tekintet. Még elveszem. Nincs. Nézd, ettől el tudom menni mind a szar. Mesztől. Ugye vagy? Shinji Kagawa. Hát nem. Fésznél vagy? Jó? Yeah, Igen. Emerick Hát az még azt Aubameyang. nagyon nem arra kellett volna. David Luiz. They've signalled Ó, that David there will be Luiz. one extra minute. Azt mondjuk. Here is Takarodj Ibrahimovic. már! Hoppá! Gyere Minecrafton, gyere Hunger Games-ezni, ott legyél kemény. Ezt még cseszgés. Here's Kagawa. Ez nézzük, David Luiz, a legjobb védő a világon. So Hát- 1-0 here as Hát the 1-0 nekem eddig, Easy. és It GG was a easy very eddig a well meccs. contested first half, but the home Azért a team labda getting their noses in megosztatokat front megnézhetjük just volna, before mert the break. Itt van. Well, 58%-ban És, indítottuk a kinek, labdát. és kinek van izé, gólja? We're at the start Nem of the tudom, second de- half, and it's Paris Saint-Germain who Szerencse hold the mellé advantage at this point. And the shot's on. Azt hiszem még csinálsz még egy csinát, szóval így visszamegyek. Most már keményen ráállok a His shot was védekezésre. nowhere near the goal. Hát, ultra attack mindaz. Nem, hanem nem fogok így kirontani He's rá. check. Úgy érzem. Nem is kéne. Hol van Mkhitaryan? Mi ez a? Yeah, Emerick Aubameyang. Nem, ő a csatár, de az a másik. Az a szép Ugye magyar. vagy? Ez mi? Mi a szar? Rúgd már be! Ez az! Igen! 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 Ezt! Elviszal Ezt megérdemelted, baszki. Dehogy. Ez egy gyönyörű passz volt. Ez ilyen szvetés volt. Azt hiszem. Hagyjuk már Szabit. Egy volt tudsz lőni. Dicsérjük. Dehogy. Dehogy is nem. Szar már le. Nézzük meg még egyszer ezt a még oda passzol. Basszus, a szerencsém és múlott, a hogy ide pólna oda. alatt, igen, ennyit ér. Hát jó van, Szívjuk. neked van Royce-od, nekem meg Well, nincs. we're back at level Hát neked here. Zlatanod van, meg ilyen Cavani, meg ilyen buzik. Az mi volt? Mi volt? Szabályos Jól van. szerelés volt. Players do. What's he going to decide, Pedro or take Melyik Ian? álmodba? Visszapassz? Verratti. Hoppá! And it's passed Szeretjük a fiúk. back again. Egyszer. A kurva ilyen. Challenged quickly by Jó, the na meg opposition. lesz ez, meg lesz ez. Lucas. Az lesz a taktikom, hogy máskor Zlatant felrúgom, mint a rohadt élet. Geci, én már csak a becsúszásban voltam. Hagyjál már! Rúgd De el, mit de csinálnak? kurva gyorsan. Jó, Srácok, ez figyelj, Yeah, figyelj. Aubameyang. Érj utol, köcsög. Na nézzük. Érj Hoppá! utol. De ki ez a másik nigga? Thiago Silva. Hát nem tudom. Tweedy. Na, az meg hogy érte utol? Szerintem már... Úristen, mekkora passz volt. It was an easy Ez is interception. nagyon Deception. És Marco Reus. You just wonder how it was for Marco Reus sitting at home in Zlatan, Germany, Zlatan. watching the World Cup. Na, az unfold, biztos, knowing hogy he nem. could have been a part of it. mit csinálnak a srácok? Jó? A bazd meg! A He's spori! check. Mit csinál a spori, bazd meg? Benni megakadtam. Gyorsan nyomunk egy ilyet, hogy jó. Elveszem meg. Baszki, The tackle there. Chance for it. úgyis visszaszerzem. Well, he has a Tudtam, goal. hogy olyan De- szögben nem tudsz olyan csinálni. Akkor And the visszavesszük goalkeeper telling his balon teammates to szöget. get forward. Jó? And they play Oh it my God, wide micsoda now. játék. Now Kagawa. Elveszem. De hogy is? Kicsit behozzuk. Hagyjál már, de most hány embered van hát? Tweedy. Defenzem vagy mi szar? Dehogy. Nincs viszed el. Nem viszed el, basz meg. Hagyjál már, húzd már alá.
Away from his marker. This could be a chance. Úristen, piros. Ez semmi nem volt, Spori. Spori labda volt. They're excited Labda by volt, this. Spori. It's a real chance to at least work the goalkeeper. Hoppá, piros lap. He seemed pumped up Ezt for some kikapta. time. This Piszcsek. finest Hát player. nem baj, nem baj. Én büszke vagyok rá, mert tudom, hogy ki fogod hagyni ezt. És legalább, Hallod, mi történt a konzolommal? mert az, hogy be kéne lépned, ugye gyerek. Ott De- vagy. Jaj, na zöldel Hülye vagyok? vagy. Nem, a kékkel voltam eddig. És akkor most mi van? Nem tudom. Very little chance of Megzavarsz. getting the ball, and he's all over the man. Megzavar. Yeah, his teammates really needed to keep falling down. Ez tiszta labda volt, nem? Szegény Zlatán. Remélem eltörte a lábát. Ilyenkor már Zlatán rég úgy többen passzol van a csávót. Csak most Mi van? Piszcsektől. Na, az a baj, nem tudok olyan szabadulás lenni. Azt tudjuk. Dani, kussoljál már! Videó rip. Na, visszajöttünk, és szerintem kihagytam az izét, Mint a... szabadrugást, és igen, Threat was there. Wasn't quite the goal. bassza meg. Mindegy, itt egy vágás lesz, és hát, ja, Mert már nem fogjuk újra kezdeni 81 hát már jára. nem. Here's Kagawa. Az nem is az. Kevin Campbell. Ez nagyon gyors ez a lépés. De ez ki, ez Matuidi vagy? Edinson Cavani. De szép. Szép, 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 szép. Jó, haza. Ugorjunk, srácok. A kurva! Well read. And that's a very Hát én beszarok. Jó, jó, jó. And that's Hát de nem a áll. successful slide Ez tackle. tiéd, haver. Baszki, nem, fussál már végre egyszer az életben. Azért választottam ezt a csapatot, mert azt hittem, hogy ez a köcsög fog futni, de nem fut, mert egy... Lucas. Jó, haza, haza. Jó, gyere, gyere. Hoppá! Egy kis király, Gabi. Bender. Na jó, befejeztünk Ő már Bunker nem focit. játszik. Tudom. Pedig jó volt. Yeah, Egy Emery. percnél most jön neki. Aubameyang. Hoppá. De lehet, hogy én csendben leszek, de gólcsend az nem Oh, lesz. he's got past his man here. Bazd meg! Ilyen balfaszt! Verratti. Mint hogyha téged látnál. Nem baszki, mert alám rúgtál te kis köcsög. Úristen. Ez semmi baszki, Ez semmi. Ibra mindig szimulál. Ilyen szívulálás, haver. Still level here. Time ticking on. Not Na, long to kinek go. Both oda, teams azt looking nem for a vett winner észre though. a csávót. Matuidi. Akkor mi lett? Igen? Nem baj, Verratti. abban azon kirontottam védőkkel most. Nem vagyunk betömörülve. Ne! Ez az! Ne! Bazd meg, ne ordibáljál már, te csicska. Ez utol fogjuk érni. Akkor az biztos, hogy ezt utol érje a Menj már. srác. Utol fogja érni. Level thanks to the Ez az! goalkeeper. Ez az! Igen, igen. Na most jön a másik gól. Én már felrúgom, Geci. The slide tackle very Most megy a successfully támadás. Figyeljél. Miért veszed vissza? Miért vagy ilyen hülye? Jó, az még jó. Szép. És a gól. done. Got to be. And the Baszd meg! done well to stop Ez that az. one. Vagy élet. It's a corner kick. Aubameyang. Nézd meg, milyen jó haja van. Nekem is kéne egy ilyen. De legalább nem közép előtte volna ez Hát az te agyhalott. lőtted középre. Hát nem tudom, Xbox-szal hogy kell helyezni, vagy valami. De ennyi. De azért még nem szabadult el fel. Az labda volt. Gregory Van Komolyan der Beek. mondom, labda volt. Now Motta. It's going to be 5 minutes of added time. Nem kapunk gólt. Ez nem fújja le? De, lefújta. lefújtam. He'll be looking at his Kap watch, be. but for the moment he's blowing his whistle for the free Az kick. képben nem sérült még meg? He's given the free kick, and he's very Ay, fortunate that he 30 got one yard. yellow card, that he's not off with a second. Zöldálunk. Oh, Ó, de cseles. Na, Kérlek. bazd meg, a Spori mindig befúj neked ilyen semmiket. Ez legyen kérlek 11. Ez nem 11-es, akkor így mutatott volna, hogy Aren't they? 11 Only vagy yellow nem. this time, but it could have been another red. Ez nem Még lehet nem 11-es. tudok ilyen szorokat lőni. Ez az... Állj oda be, légy szíves, fejeld ki. Kérlek, ki fejeled. Ki tudod fejelni. Ki kell fejelned. Ez az! Igen, ez kurva jó lett. 95. percben nem kapok még egyszer gólt. Mit csinálnak a srácok? Ah, fejlett. Jó, ezt ki kell fejelni. Ez az a mocskos kis köcsög. Jól van, Dávid egy-egy, González. nem nagy cucc.
Várjunk, megnézem a minőséget, a videó nem rossz, nem minőséget. rossz. Az elején laggolt. Úgy fog laggolni az egész videó, hogy beszarok rá. De amúgy... Klasszik, jó? Ja, klasszik. Úgy gyorsan elmegyek, szar. Belövök egy gólt. Azt ki nem már. Meg már te inkább. Pussál? Húha. Erre nem számítottál? Jó, az nem lesz, mert az a kis hosszú ajú ribanc bent állt. Igen, nagyon taktikusan csinálom. De nem jó, bazd meg. Van hátul valaki? No, azért. Takarodjál! De mi? Jó. Ez jó lesz. Ez jó lesz. Igen. Menjen, igga fiú. De miért rugod rá? Azt hittem, hogy elveszed, azt tudod, nyomtam volna a B-t, hogy elvegye. De végül valahogy nálam maradt ezzel. Ez vagy kevesen vagyunk hátul, ezt kiből elviszi mellettünk. Remélem ledobás lesz nekem. Aha. Megpróbálok így rohadni. Be akarok állítani egy defenzet csak. Adjál! Hol a 11-es? Feltartás volt, mint a rohadt élet. Srácok, gyertek haza. Kágávát nem lehet megfutni, hülye? Visszacsinálod ezt? Ne, ez Zlatan megsérült. Ez az végre! Végre bejött a te taktik. Ja, Azért sokáig igaz, nem? Nem ő. Nem ő sérült? Kérlek pirosat, piros. Ez csak egy sárga. Spori, semmi. De vegyél, hol a... Azt a rohadt. Rúgjuk rá. Tudom, hogy bepasszolod. Na, Sávóba fussál, nigga! Az. Jó, de ne! Szorzaj! Pont bele! Eszetlen. De, pedig ezt miért nem hagyta meg? Várj, megnézem a videót. És akkor nem menne az adás, nem? Hát, ja. Várj, mit ír? Na nem kezdeni. Mi, nem megy? Ne szombat. Megy. Nézd, akárhogy fent van, ezt fel fogjuk rakni. Akármennyire raggol nekünk, itt helyben nem raggol, de... Szép. De ez mit csinálnak? Ezek annyira eseküljék. Azt hidd már a Amúgy saját a legrosszabb FIFA az a 15. Sajna. Egy ilyen csúnya góllal nyerjek? Végre a nigga fiú megérte. Nézd, ahogy szartózik. Úristen. Na, hogyha ezzel nyersz, akkor biztos nem nyersz már. De Szabja, ez okos volt, hát a passzolva. Nézd már, hogy el. Nagyon szép. Az gyönyörű. Aztán mindenit. Úristen, David Luiz, hogy nem tudom, hogy voltak hátul. Csak David Luiz van nálad hátul. De mit csinál? Ez mi volt? Semmi nem volt sportás. Baszki, csak itt tudsz nyerni, hogy a Spori, de nem, ez az a baj, nincs csak itt. Onnan nem tudsz nyerni, egyszer lehet. Anya, nyomkodom a B-t, hogy beszélsz. Ez az! Mi van? Ez az, ez Zlatan geci. Miért nem tört már ennek a köcsögnek alá? Ne szar vagy, na nézzük. Külsővel, hogy rohadjon ketté. Na. Nagyon szép volt, tényleg gratulálok Zlatánnak. Hát szebb volt, mi az jobb volt, basz meg, amikor így. Ezzel szép volt. Legalább szép egyéni akció volt. Úgy visszavitt a válaszol. Mire? Ha mi a fasz? Ez hogy odébb baszott? Nem tudom. Ez amúgy nagyon jó a FIFA-nak a logikája. Na, hova fogod dobni? Hát oda. Igen, és ott a gól. Nem, mert beleálltam. Motta beleállt. Hogy nem szeretem azt, hogy beteket utálom. Beleállt. Új. Az nem lesz meg.
Ez az. Hol van Zlatan? Az ott van fent. Hogy hagyjál meg. Ez Kelly vagyunk hátul, jó, az most meg kell lennie. Jó, jó, ne engedd el, hogy elengedd. Ez az! Igen! A hosszú lábú, ez az. És nem, mert valamit kérlek, Silva. Szilva egy köcsög, csak lögdösül. Kurva élet ne! Az semmi nem volt! Elcsúszott Az egy egy 11-es. Köszönöm. Köszönöm szépen. Ez egy 11-es haver. Az meg a 100... Nem! Ez az! Mi van, basz meg, mi van? De, bazd meg, ebben a meccsben 3-szor lehetett volna. Jó. Gyerünk srácok, meg kell lenni. Ezt be kell menni, kérlek. Ez az! Igen! Ez az. Jó, nem baj, még egy szögletre van idő. Utána jönnek Kérlek, a legyél meg. 11-esek. Nehogy be! Ez az! Jó, még egy szöglet. Fújja már le, bazd meg. Nem is Royce a kapusod? Nem, mert szerinted ki a kapusod? Nem Royce. Az egy Ő a Bayernbe? Nem Royce, hanem Neuer. Ja, igen, ő a Bayernbe. Ez az! Ne! De mi van, bazd meg? Ez van. Ilyen az élet. Azt a rohadt. Na srácok, itt a vége a game-nek. Pedig én még bele sikítottam egy... Nem! Flash volt! Igen! Ezt nézzük már vissza. Mi az anyád volt? Srácok, bocs, hogy bele sikítottam a kamerába, de... Mi lett volna itt les, haver? Hát azon jöttél vissza, elrugás pillanatától számít, visszafutott, látod? Na, takarodjon innen az a kurva labda. Ez az. Bocs srácok, hogy megsüketültetek miattam, de ez van. Na, még nézzük, hogy még megy-e. Megy. Szerencsére. Nem nagy cucc, akkor 11-esek lesznek. Jó. és a Puzi elhelytett a kózit. Hát te is legyél. Elessél oda. Bassza meg Ibra, miért? Tudtam, hogy Ibra elfújja. De bassza meg, milyen nem vetődik. De menj már a faszomba. Ez jó taktika, ez a legjobb. Hogy? Mit én csinálom? Ez szar lesz ki. Jó. Kapufogasz, és kitolja a kapufára. Ez a legjobb. Szokja. Ez mit csinál? Ez az! Ne. Be kell lőni, Lukasz. De ez az... Mi csinál? Jó gyorsan megy. Igen. Az így remeg a kontrollerem, ha kivédem nyerek. Ne! Hát miért nem tud ez ott balfasz vetődni? Jó. Igen! Úristen! Vége? Aha. Ez az! Igen, megvan. Meg lett, srácok! De nekem miért nem volt egy utolsó? Azért, mert már nem tudtad volna visszahozni. De te 3-at lőttél be, én meg 2-t. És nekem még lett volna egy utolsó Nem, az lövésem. úgy van, hogy te 3-at hagytál ki, meg 2-t. Nem tudom, Szabi, ne keresd kibúvókat. Zlatannak lett a legjobb performance-ja. Hát, de nem sokat értél vele, mert remélem meccs után egy kicsit eltört a lába. Nem, meg nem. Mindegy, én tudom, hogy jobban játszottam, szóval jobban, mint ez a gay. Hallod, nézd már meg az adatokat. Jó. A meccs statisztikákat. Srácok, Melyiket? amikor Szabi ellen játszotok, akkor az a lényeg, hogy rúgjátok fel Zlatant, ahogy tudjátok. Mert úgyis kiadja a szabad rúgást. Sőt, még a 11-est is. Hát... Azt kurva. Zlatan. Itt van a match facts.
2 gól, nekem 12 rárugás, nekik meg csak 8. 9 nekem eltalálta, szóval nekem jobb volt. De a labdabirtoklás nálam sokkal jobb. Mennyi red card? Neked 3 red card, nekem meg 0. Én nem voltam, egyszer sem szabálytalankodtam. Srácok, én a kemény focival kell nyerni. Az biztos. Mert itt nincsen kegyelem. Na jó van, srácok, köszönjük, hogy megnéztétek, és tegyük egy lájkot, hogyha tetszett, meg ilyenek, meg egy subscribe. Kurvára fognak volni a videó, szóval szardán nézzétek végig a cső. Na cső.